Anyád, de jót fönn. Hát miért ez nincs egy frank? No. Most megint nem fogom. Ezt nem megyek legalább, mert nagyon fájok. Várj, Kata, várjatok! Azt kérte, hogy videózzam le, sietünk. Úgyis mindjárt megcsinálja. Utána már csak lépnek, aztán csőjönnek be, nem? Még van fél órájuk. Fél órájuk? 30 van. Úgyhogy még vágtatnak egyet. 56-kor szálltunk le mi. És 30. És 30. Gyere, hagyjunk. Mindig ezt csinálja itt. Wow. Ez terepen mellettem. Jön mellettem.